Sziasztok! Megnézzük, hogy az ikerlángokkal mi a helyzet, mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolódásukról. Az én tudásom és véleményem szerint a ikerláng kapcsolódás csak és kizárólag és egy férfi és egy nő kapcsolódása, és ez egy olyan kapcsolat, ami mindenkinek a vágyálma, de ami a legtöbb kihívást is tartalmazza, és amikor ez a kapcsolódás elindul, akkor onnantól kezdve egyfajta kényszerpályán van a két ember, és minél inkább ellenkezik, vagy minél inkább próbálja azt mondani, hogy hát én majd másképp, és megmutatom, és azt lehet egyébként, annál inkább nehezített pályára kerülnek. Ez az én tapasztalatom. És ugye nagyon gyakran megesik az, hogy az ikerláng kapcsolódás során egyedüllét szakaszok állnak be, akkor is, hogyha párkapcsolatban vannak, akkor is, hogyha ők egymással már kapcsolódásban voltak. Szinte kizárt dolog, hogy elsőre ők hosszú távon képesek lennének együtt maradni, legalábbis a jelenlegi akivel találkoztam eddig, azoknál ez még nem fordult elő, de ennek egy oka van, hogy az egyedül lét alatt többek között nagyon sok minden mellett meg kell tanulniuk dolgokat, illetve meg kell érteniük, hogy az egyedül létnek különböző fajtái vannak, amit a lélek a leszületése előtt, vagyis hát amit a léleknek leszületése előtt meghatároztak, amit ennek a léleknek külön-külön meg kell tanulnia. Például van, akinek meg kell szoknia, hogy egyedül van, mert hogy társfüggőségben él, de már nem ez az első inkarnációja, hanem már nagyon régóta társfüggőségben él, és meg kell tanulnia azt, hogy ne csüngjön a másikon, hanem megadják egymásnak azt a függetlenséget, illetve azt a bizalmat, hogy nem fog elhagyni. Ez a legnehezebb. De van, amikor egyfajta szolgálatot teljesítését vállalja a lélek, amikor egy ilyen ikerláng kapcsolódásos inkarnációba leszületik, és megint máskor pedig egy régi fogadalom köti ahhoz, hogy ő majd egyedül lesz, vagy pont az ellenkezője, hogy ragaszkodik egy másik kapcsolathoz, és még egy csomó ilyen különböző dolog van, például az ikerláng kapcsolódásokban is, de ez nem csak az ikerláng kapcsolódásokra érvényes, hanem mindenki, aki egyedül van, legalább 6-8 ilyen szerep van, amiért az egyedül létet választja a lélek, illetve tervezik be a leszületésünk előtt, és ezek bizony kimutathatók, illetve már meg tudjuk állapítani ezt a számtalan verziót a persze pontos születési képletből, az asztrológiai születési képletünkből. Ez a pontosítás, ez messze nem ugyanaz, mint amit általában szoktak hozni, ugyanis egy ilyen pontosítás az napokat vesz igénybe, már pedig akik pár ezer forintért bevállalják, azok biztos, hogy nem töltenek vele napokat. Vannak más egyszerű módszerek, ahol nem kell ennyire pontosan tudni, de ezek, amit én vállalok, vagy amit én csinálok, az ennyire pontos, mert mondok erre egy példát, mert például nagyon nem mindegy, hogy egy Jupiter például a 7-es házban áll, vagy a 8-as házban, ugyanis a 7-es házban azt jelenti, hogy a párkapcsolatában nagyon szuper, nagyon jó dolgokat tud megélni, és nagyon prosperáló lesz az a kapcsolat, míg ha átcsúszik a 8-as házba, mert mondjuk 1-2 percen ennyi is múlik, akkor viszont ott veszteségek fogják érni, előfordulhat nagy valószínűséggel a válás, vagy legalábbis ahhoz közeli helyzetek, és tehát, hogy sok nehéz ilyen helyzet lesz. És ebből a szempontból nem mindegy, nagyon nem, hogy
3 perccel előbb, vagy 5 perccel később született valaki. Úgyhogy, és ez bizony nagyon hosszadalmas munkát igényel, ennek a bepontosítása. Van rá lehetőség, de mint mondom, ez sok időt vesz igénybe. Én viszont pontosan emiatt, hogy minél inkább lehessen tudni, hogy például egy ikerláng kapcsolódásban kinek mi a feladata, ezt pontosan ezért is kezdtem ezt is tanulni, vagy ezzel is foglalkozni így az asztrológiának ezzel a területével, hogy minél inkább megértsem ezt a dolgot, mert olyan véleményem van, hogy az ikerlángokra nagyon fontos feladat vár, és jó lenne minél hamarabb ebbe a feladatba beleállni. És például egy ilyen bepontosítással együtt járó előrejelzéssel egybekötött lehetőséget kínálok. A weboldalon van ilyen címszóval, hogy egyéni asztrológiai elemzés konzultációval, ami persze 1,5-2 órás konzultációt is tartalmaz, ahol ezeket mind át is tudjuk beszélni. Úgyhogy ha valakit ez ilyen komolyan érdekel, és tényleg szeretné, hogy ezt így meg is beszéljük, akkor annak javaslom, hogy még most vasárnapig van lehetőség arra, hogy ezt így 40% kedvezménnyel igényelje, ugyanis ez tényleg hosszú időt vesz igénybe, úgyhogy ez nem egy olyan, hogy a jövő héten adok időpontot, normál esetben sem. És ezt meg most így ajándékként hívom fel rá a figyelmet, hogy ez hosszabb távon megtérülő ajándék magadnak, én tőlem. Úgyhogy ezzel nyugodtan lehet élni, és az elérhetőségemen tudtok keresni, hogyha ezzel kapcsolatosan kérdésetek van, vagy a webshopban is megtaláljátok. És most akkor hozzá is kezdenénk, hogy megnézzük, hogy hol tart ez a kapcsolat. Ezek másik fázisok, bár úgy értve, amit most itt látunk, itt azt lehet leginkább megtudni, és ezt már sokszor mondtam, hogy nekem a kettő, a kártya és az asztrológia az nagyon kiegészíti egymást, ugyanis a kártyában az érzelmi megéléseket látom, az asztrológiában pedig magát az eseményeknek a menetét, illetve hogy melyikre mikor adódik lehetőség, és mire adódik lehetőség, és a kettő így egészíti ki egymást, így lesz egy egész, illetve még van sok minden más is, de én így igyekszem erre a komplexitásra, és ebből látom azt, hogy hogyan fejlődnek a dolgok, és jönnek a visszaigazolások is emberektől, akik már voltak így nálam konzultáción, és így haladunk előre. Szóval ezért is nézem a kártyával is, hogy milyen stádiumban, érzelmileg milyen stádiumban tart ez a kapcsolat. Úgyhogy lássuk a kérdést. Tehát az, hogy ez a ikerláng kapcsolódás most hol tart, mit tudhatunk meg a kapcsolódás jelenlegi stádiumáról, státuszáról, mienségéről, mit tudhatunk meg erről. Valaki úgy gondolja, vagy mind a kettőn úgy gondolják, hogy ez egy ilyen elképesztően erős, elszakíthatatlan kötelékkel összekötött kapcsolódás, szerelem, ahol ráadásul őrült nagy a szenvedély, és ami vállással jár. Na most vagy olyan vállással, mint amit az elején mondtam, itt az előbb az elmagyarázásnál, hogy nekem mit jelent a ikerláng kapcsolódás, tehát hogy vagy az elválásnál, hogy ők egymástól különváltan élik az életüket és fejlődnek,
vagy egy meglevő kapcsolatból válik valaki, illetve azt fontolgatja, illetve annak a háttérenergiái már megjelentek benne. De, mint mondtam, nem biztos, hogy egy ilyen kapcsolódás mindig ez a célja. És amit elmondtam az elején, amivel felvezettem, az pont arra szolgál az, hogy megfejtsük, hogy tényleg az a célja, vagy pedig pontosan, hogy nem. És ez így, mint segítő eszközt meséltem el nektek, hogy van ilyen is. És itt is azt látom, hogy valaki, a kettőjük közül, valaki valamilyen elválást fontolgat. Tehát, hogy elképzelhető, mint mondtam, lehet, hogy az egyik azt gondolja, hogy akkor ezt így, ő végleg lezárja, ő végleg kilép ebből a kapcsolatból. De, mint mondtam, egy ilyet nem lehet, mert ez sokkal magasabb szinten kötötték ezt vagy jött létre ez a kapcsolat, mint az emberi szint, de még magasabb is, mint az angyali szint, tehát nem egyszerű imákkal, meg ilyen varázslatokkal ezt nem lehet szétválasztani. Úgyhogy ebből nem lehet kiszabadulni, mondjuk így. Csak az, hogyha végrehajtod azt, ami meg van tervezve, és amikor találkoznak, onnantól kezdve beindul ez a kényszerpálya, és azt végig kell menni, és hogy mennyire fájdalmas, vagy mennyire éled meg a könnyebbik oldalát, az már tisztán és kizárólag rajtad múlik, az, hogy beleállsz a fejlődésbe. És itt is erről van szó, hogy itt valaki azt mondja, hogy ez nem lehet ettől megszabadulni, mert ez egy olyan erős kötődés, és akkor itt van mégis a válás, tehát, hogy vagy pont azért, mert megrémiszti ez az erős kötődés, és azért akar ebből kiszökni, ugye akkor lehetséges az, hogy ő menekülni akar, mert ilyen erős érzelmekkel ő nem bír el, és neki az lenne az élet feladata, hogy megtanulja ezt kezelni. De itt most kifejezetten erről van szó. Na nézzük ezt a hamisságot. Hát nagyon úgy látszik, mintha itt a férfi lenne az, aki nagyon magányosnak érzi magát, és mikor így magányában elgondolkodik, akkor ezt egy nagyon különleges és nagyon új élménynek éli meg, ezt a kapcsolódást, és rengeteget gondolkodik azon, hogy ez most őt az ő lelkét mennyire emészti fel ez a kapcsolódás. Mert hogy nagyon sokszor azt hiszik, főleg a férfiak, vagy hát ők azok azért a kapcsolódásban általában, akik ezeket megélik, hogy akkor így ők elvesztik saját magukat. Pont ennek köze van a karmánkhoz, a hozott karmához, hogy milyen belső gyermek sérülésekkel jövünk, ezek így nagyon minden összefügg, ezért mondom, hogy én igyekszem ezt így nagyon összefüggéseiben nézni sok-sok különböző vetületét, és így látom azt, hogy mi indokolja ezeket a gondolatokat például az ő fejükben, hogy elveszítik saját magukat ebben való félelmükben, és akkor ez indokolhatja itt ezt, hogy na akkor itt szakítsunk, és akkor vége. Na de nézzük akkor, mi ez a halál itt. Mi ez az ellenség? Nagyon rossz tapasztalatai voltak a múltban, mármint érzelmileg, és ebben az inkarnációs múltra gondolok most itt kifejezetten, hogy olyan elárulás, becsapás élményei voltak egy-egy kapcsolatban, ami ezt generálja benne, hogy ő aztán ebben végképp elveszik, hogyha ennek enged. És ezzel nem is csodálkozom, hogyha pusztán csak
ezeket ennyi dolgot nézek, akkor teljesen logikus az ő reakciója. Ma megnézzük akkor, hogyan gondolnak egymásról, milyen gondolatai vannak a férfinak a nővel kapcsolatban. Először erre kérek kettőt mindkét részről, tehát mit gondol a férfi a női ikerlángról, kettőt kérek rá, mit gondol róla, és mit gondol a nő a férfiről. Hát a férfi úgy gondolja, hogy a nővel való találkozása ez egy nagyon szoros kötelék, és mint ahogy az előbb is láttuk, hogy ezt ő nagyon érzi ezt az erős elköteleződést felé. Na nézzük. Illetve még lehet, még a házasságra kérnék szépen. És most félbe is hagytam a mondatot, mert és a látogatásra is. Igen, illetve még ott folytatom, hogy lehet, hogy a találkozásuk hatására egészen másként látja a meglévő kapcsolatát, vagy a korábbi kapcsolatait, hogy azok milyenek voltak. Tehát, hogy ő azt hitte, hogy egy párkapcsolat olyan, mint amit ő eddig megtapasztalt, és megjelenik ez a ikerlángtárs, aki meg megmutatja, hogy nem, másféle is lehet. Hogy másfajta kapcsolódás is van. És ennek az újdonsága is, meg mint az előbb is láttuk, hogy a régi dolgoknak a keveredése a fejében, a gondolataiban az bizony nagyon össze tudja őt zavarni, mert újra és újra váratlanul rátör hol egyik, hol a másik emlék, ahogy a nők találkoztak, meg az előtti, vagy egy másik kapcsolódás is, de nagyon nehéz, nagyon akadályozó tényezőként éli meg itt a találkozásnál, vagy a kettejük találkozásával összefüggésben akár az értékrendbeli különbséget, de az anyagiak is szóba jöhetnek. És a női részről pedig azt látjuk, hogy bizonyos esetekben azt gondolja a nő, hogy a férfi az ilyen anyapótlót keres benne, vagy vágyik arra, hogy vele legyen. Tehát, hogy két esetet is érzékelek. Ez a kevesebb, akiknél még ott tart a férfi, hogy anyapótlót keres, ugyanis akkor, amikor egy ilyen ikerláng kapcsolódásról beszélünk, a legnagyobb kihívás a férfiak szempontjából, és megint azt mondom, hogy nem minden egyes esetben, de többnyire, ahol találkozok, az a fajta felelősségvállalás, amikor a kimondott szavaimat azt mindenféle ígérgetés nélkül is tartom, amikor vállalom a felelősséget az életemért, és ha nekem rosszul megy a dolog, akkor nem azt csinálom, hogy mint amit itt is láttunk, hogy gondolkodok, és akkor hátat fordítok neki, és nem törődöm vele, és a szőnyeg alá söpröm, hanem nekiállok és beleállok a munkába. És ez a nőkre is épp úgy igaz, ez a fajta felelősségvállalás hiánya nagyon gyakran. Sajnos a mai világunkban egy csomó szónak a jelentéstartalmát vagy nagyon megváltoztatták, vagy nagyon leszűkítették, és pedig a magyar nyelvünk sok árnyalatot tartalmaz, és jó lenne, hogyha ezt kihasználnánk, mert azért születtünk ebbe az országba, ebbe a nyelvterületre pontosabban, hogy nekünk ilyen mély gondolataink is tudnak lenni, mint amit a magyar nyelv biztosít, és nem szabad hagyni, hogy csak azért, mert külföldről az egyszerűbb megfogalmazási és gondolati készséggel rendelkező nyelveknél
nyelvek vannak, akkor mi is úgy leegyszerűsítsük. Nekem véleményem szerint a magyar nyelvnek ez a mélységei, az nagyon fontos lenne, hogy megmaradjanak, pontosan ilyenekért, mert itt erről van szó, hogy a felelősségvállalást ma már csak abban használjuk, vagy abban mutatkozik meg, hogy akkor gondoskodom, vagy a gondoskodás, hogy gondoskodom a családom anyagi biztonságáról. Nem, a lelki biztonságáról gondoskodom, hogy nem teszem ki a gyerekeimet lelki terrornak, nem teszem ki a páromat annak, hogy manipulálom, és oda-vissza, tehát ez mindkettőnek érvényes, vagy ha észreveszem, akkor igyekszek felnőni ahhoz, hogy még akkor is, hogyha mondjuk én ezt a szülői mintát láttam, és nem az a megoldás, hogy azért, mert én nekem alkoholista volt valamelyik szülőm, akkor én erre hivatkozva felmentést akarjak szerezni, hogy jaj, hát én azért vagyok ilyen vagy olyan. Tehát az ikerlángoknak ez az ilyen jellegű feladata nagyon-nagyon fontos a saját szellemi és lelki fejlődésük érdekében, de ezzel együtt hatással vannak a környezetükre, a családjukra, mindenkire, és itt erről van szó éppen. És azért mondom el, mert ezeket a dolgokat, mert mondjuk ezt lehet az Ikerláng fejlesztő kurzuson is nálam, vagy hát ilyen dolgokat úgymond tanulunk, de beszélünk meg, értünk meg, mert ez a lényege, hogy hogyan és minél gyorsabban egymásra találjanak, de még megnézzük, hogy mit jelent itt a vágy, mert ugye itt mindenki leegyszerűsíti testi vágyra, ami igaz is, és az özvegyasszonyt is, kérem. De ezen túlmenően láthatjuk, hogy itt nem csak a testi vágyról van szó, hanem az, hogy ilyen nagyon mélyen, még a múltban gyökerező mély érzéseket is érez és gondol a férfival kapcsolatosan, illetve itt a nőnek még az is megfordult már a fejében, amit az előbb láttunk, hogy a múltbeli érzéseit látja visszatükröződni ez az ikerláng férfi ebben a kapcsolatban, és fél attól, hogy ez is hazugság, mint ahogy a korábbiak voltak. Tehát amit én az előbb láttam, itt olyan, mint hogyha a női ikerláng az valahogy pontosan tudná, hogy mi zajlik le a férfiban. Hát persze, hogyha mondjuk figyeli itt, amit kirakok, akkor egy idő után azért érzékeli ezeket, és ösztönösen tudni fogja, és pont ezért jó, hogy akikkel így együtt dolgozunk, ők is érzékelik egy idő után ugyanezt, amit én itt ösztönösen a másik fél részéről a meglévő kapcsolódásokon keresztül. Na de nézzük akkor, hogy mit éreznek egymás iránt, kettőt kérnék szépen, a férfi mit érez a nő iránt, és mit érez a nő a férfi iránt. Hát láthatólag a férfi amellett, hogy érzi, hogy ez egy nagyon mély és elszakíthatatlan kapcsolat kettejük között, érzésvilágban, azt is érzi, hogy azért ez ilyen isteni kötelék fűzi őket egymáshoz, lelki szinten. Na és akkor még kérnek szépen a lelkészre. És itt is megjelent az, hogy valahogy tudja ő az igazságot, és mégis elbizonytalanodik. Pontosan azért, mert ez túlságosan nagy falat az ő számára. Egyelőre nem bír vele mit kezdeni. Mert ezt csak akkor tudunk, hogyha ennyire, hogyha kezdjük átlátni, akkor az egész megfoghatóvá is válik, és akkor ez
ez a kiszámíthatóvá, és akkor így már kezelhetővé, már nem lesz olyan misztikus az egész, hanem más, mint egy bármelyik más kapcsolódás, de legalább ha tudjuk, hogy mire számítsunk, akkor sokkal jobban tudjuk kezelni. Nem mondom, hogy 100%-osan ki lehet védeni minden lehetőséget, de nem jár ezzel a őrült nagy feszkóval, mint az elején. Na és akkor a nő részéről pedig az érzéseket azt látjuk, hogy hiányolja a találkozásokat, illetve lehetséges, hogy a találkozásoknak nem csak a száma, hanem az intenzitása is változott. De akkor itt rákérdezünk, mi ez a látogatás. És a kevés pénz. No, és akkor hát az intenzitása is változott, illetve fél attól, hogy ő csak reménykedik ebben a kapcsolódásban, és hogy ez csak redukálódik beszélgetésekre is, és ami a múltban volt, az nem jön vissza. Igen, ez is egy normális, már úgy értem, hogy normális, hogy az igen kapcsolódás dinamikájába, menetébe beleillő és dolog, és azért mondom, hogy ha úgy tudjuk, hogy mi történik, mire lehet számítani, akkor az ilyen parázós időszakokat meg lehet spórolni. Tehát, hogy akkor nem erre fókuszálunk, hanem arra, hogy akkor fejlődjünk, fejlesztjük, tisztítsuk magunkban azokat a hozott karmikus problémákat, amiket minél előbb jó lenne megoldani, mert akkor előrébb lép a kapcsolat. És nézzük, hogy tényleg merre lép előrébb a kapcsolat, tehát hogy mi várható a következő egy-két hetes időszakban ebben a ellenkapcsolódásban, mi várható, hogyan alakul. Hogyan alakul a következő egy-két hétben ez az ikellán kapcsolódás? Olyan, mintha egy új szintre emelkedne, legalábbis a vágyak tekintetében lehetséges, hogy egyik vagy másik fél módosítja a vágyait, annak hatására, hogy a bizonytalanságai, ami eddig voltak, azok megszűnnek, és egy sokkal magabiztosabb időszak következik, köszönhetően annak, hogy a múltbeli akaratosságból talán veszít valamelyik, vagy mindkettő fél. Na nézzük akkor, mit jelent itt a bíró. Hát igen, mert hogy itt azt érzem, hogy mert például a férfinál de ez a nőre is érvényes lehet, hogy amikor magában nézett, akkor olyan erősnek ítélte meg ezt a mélységes vágyakozást a másik iránt, hogy ezt már betegesnek gondolta, aztán lehet, hogy ezt így átminősítette, és mint ahogy mondtam, hogy az elején, hogy korábban nem találkozott ilyennel, és most kezdi elfogadni, hogy hát úgy látszik, hogy van mégis ilyen, és hogy ez az egyetlen személy, akit belőle ezt ki tudja hozni, és ehhez el kell telni egy bizonyos időnek, tapasztalatnak, hogy ezt így elfogadjuk. Na most nézzük még a kevés pénzt.
a találkozások a múltban az biztos, hogy sokkal gyakoribbak voltak, de ennek az elfogadása, hogy ez átalakul, ez is egy olyan, hogyha tudjuk a dinamikáját, hogy a kezdeti szakaszban milyen nagy hívvel és lánggal engedik össze mondjuk így az ikerlángpár tagjait, amikor elérkezik az idő az égi időmérő szerint, akkor, és hogy annak egy bizonyos szintet elérve szükségszerűen a különvállás a következménye, és utána mikor lesz majd megint a következő ilyen teszt, hogy na, akkor mennyit fejlődtek, mit tudnak egymással kezdeni, mert nagyon fontos, hogy a végleges egymáshoz kapcsolódás az csak akkor lehetséges, ha ők már nem fognak külön menni. Az meg ilyen sok teszt alapján működik, hogy na fejlődnek-e közben. Úgyhogy itt erről szól ez is, hogyha megérti ezt, hogy a múltban ahogyan történtek, az annak az elvesztése, hogy akkor sokszor volt, és mennyivel intenzívebb volt a találkozásuk, meg a megélésük, és most, hogy miért nem jönnek össze a dolgok. Tehát ezt így lehet ésszel is megélni, és itt erről van szó. Úgyhogy én itt ezt látom, hogy olyan, mintha ennek a elfogadása, ezzel való harmonizálási folyamat kezdete indulna be. Erre lehet számítani a következő időszakban. Köszönöm, hogy itt vagytok, és nézitek a csatornát. Köszönöm, hogy a lájkot, a kommentet, a feliratkozásokat, bármilyen interakciót, és mint mondtam, a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, keressetek bátran, rengeteg olyan tanulnivaló van ebben a kapcsolatban, ami még ha ebből a kapcsolatból nem is lesz semmi, mert azért elképzelhető, hogy néhány esetben nem lesz, mégis csodás eredménnyel jár, illetve ahogyan én például azt elmondtam, hogy vannak amikor, és már találkoztam ilyennel, hogy van amikor helyette egy másik szép lehetőséget kap az ember, ha ez nem valósulhat meg, mert egyik vagy másik nem csinálja a dolgát, nem áll bele a feladatba, akkor pedig egy szuper helyettesítőt küldenek, vagyis hát az is meg van előre írva, mint B opció, és erre is van lehetőség, de hát mondom, ez rengeteg minden, amit így át tudunk beszélni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és ameddig nem találkozunk, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!